Tipikus első gyerekes voltam, tehát tele hormonok, minden, boldogság, de a terhesség maga, a várandóság izgalmasan kezdődött, mert 9 hetesen bekerültem a kórházba a görcsökkel, aminek a görcsök eredetét senki nem tudta, mert a baba rendben volt, minden oké volt, úgyhogy így kis terhesként, első babával, tehát ami pánikot el lehet képzelni, azt így átéltem. És voltam cukorterhelésen, minden hasonló, és akkor hát betöltött 40. hét. Hát azt így most így előre mondom minden várandósnak, hogy a gyerekeknek nincsen belül órájuk és naptáruk, tehát fogalmuk nincsen, hogy nekik pont van ekkor, mikor kéne jönniük. Ezt a kisfiam se tudta. És akkor elérkezett az idő, és hát akkor államiba voltam, nem fogadtam meg a magánorvosomat, mondván, hogy ez sikerülni fog, a ősanyásság forever. Mindenkinek ment, akkor nekem is. És akkor a főorvosot mérlegelte, hogy akkor mi legyen. Ő volt ebben a kis városi kórháznak hát a mindentudója, mindenhatója. Szóval, hogy mérlegelte, hogy mi legyen. Hát azért halálra voltam, tehát hogy most is minden baj van a gyomromnak, tehát nagyon rosszul érzem magam ettől a gondolattól is, hogy befektettek. És hát vártuk a csodát, tehát hogy semmilyen jelen nem volt annak, hogy ő jönne. És akkor kiírtak kedre oxitocin terhelésre. Feküdtem, és kaptam az oxitocint, és hát viszonylag brutális fájásaim voltak tőle. Tehát egy kísérlet volt. Én azóta is azt mondom, hogy úgy éreztem magam a szülésznő az egyik oldalamon, a másik oldalon a főorvos, hogy így fölöttem, mondom, ilyen Mengele kísérletben érzem magam kb. Akkor kaptam egy nap pihenőt, és akkor jött a csütörtöki nap, a kúp, tehát a zselé felhelyezésen, mondván, hogy akkor ne próbálkozzunk már oxitocinnal, próbálkozzunk, mert ezzel nem érne. Hát nem egy leányálom. Akkor, hát ez egy félig egy milyen szülészeti erőszakszerűség, tehát nem volt egy... nem. Nem ajánlom. Aztán pénteki napot meghagyták pihenőnek, ez dec. 22, és akkor 23-án egyébként minden reggel így volt, hogy 5 órakor keltettek, és akkor NST. Kegyetlen fáradt voltam, tehát ezektől az aklatásoktól. És akkor rossz volt az eredmény, és akkor behívták a főorvost. És ott akkor ránézett az eredezékre, papírokra, hát ez császár. Hát a világ összedőlt. Sosem volt műtétem, sosem gondoltam végig, milyen az, ha felvágnak. És esküszöm, mint aki temetésre megy, ahogyan átsétáltam a katéter zacskóval a kezembe, a műtőbe, és ahogyan felfektettek a műtőasztalra, ami ilyen báb alakú, tehát a lábai azok széttálva, tehát egy V alakba, és oda megy be az orvos. És akkor le voltak rakva a kezeim, és itt csak altatásos császár volt, tehát az anesztes csak azt vállalt, és akkor így le kellett tenni a kezeimet az orvos a lábaim között, ami tehát szerintem mai napig a legfusztrálóbb volt, és plusz végignézhettem, ahogyan bejöttem a műtőbe az összes szerszámot, amivel valószínű hozzám fognak érni. Szikéket végig. És így rendezgette a műtősnő, és így nem. Most egy thrillert fogok megnézni, lehet, hogy az kellemesebb és bájosabb lesz, mint az élmény. Na mindegy. És hát, hogy vége lett, és akkor megszületett. Tudom, hogy valahol ez volt az első kérdésem, és ahogyan toltak vissza a szobába. Az érdekes egyébként, hogy a posztoperatív szoba a legmesszebb volt a nővérszobától. Tök jó. Ugye azért ilyen álmok foszlottak szertetet, hogy a aranyóra, akkor belső percről merre helyezés, akkor... Szóval minden, ami egyébként így az ember szeretne. Hát ugye az a protokoll ott, vagy protokoll volt, hogy inkubátor.
kapásból, megfigyelés, meg minden, mert utólag tudtam meg, tehát az Apgar értékei 8-10-10, hogy szapora légzése volt. És hát eltelt 4-5 óra, amire hozták. Ott nem roaming rendszer volt, csak kérésre, de hát úgy nagyon bele voltam, tehát nagyon gyáva voltam minden történetben. Ebből a történetből, hogy a roamingben tényleg ellátom, meg császárral, meg tényleg ragasztva vagyok, varva vagyok, mindenhonnan vér. és hát így megkaptuk kapásból a melszívót, és hozta be a csecsemős, és kegyetlen cigiszagú volt a keze. Tehát gyakorlatilag a cigi után azt a fáradtságot nem vette, hogy úgy nyúljon a kisbabához a kezet most. És tudom, akkor egy iszonyatosan nagy dühöt éreztem, hogy basszus, ennyire igénytelenek vagyunk. Plusz én kikötöttem, hogy nincsen cukros víz, nincs cumi. És akkor sétáltam el a csecsemős osztály előtt, vagy a csecsemő osztály előtt, és akkor látom, hogy be van dolva a cumi. Meg ott van mellette a cuclíz cumis üvegbe a cukros víz. És így mondtam, hogy nem. És hát nyilván ebből a sok traumából, meg nem tudom miből, tényleg úgy éreztem, mindenkit ketté vágtak. És akkor ketté vagyok vágva, és akkor még itt van egy csecsemő, akit el kéne látnom, és nagyon profin értenem kéne hozzá. De tényleg, ez egy nagyon traumatikus történet volt nekem. Úgyhogy így nagyon féltem a második babától, hogy a francba lesz. Hát volt rajtam egy enyhe pánik, hogy akkor ezt én hogy fogom abszolválni, mert én mindenképpen szülni szeretnék, mármint hogy élettani szülés, és mindenképpen szeretném, hogyha ő jöhetne. Úgy jöhetne, ahogy természetanyánk megkívánja. Jó, itt már rutinos voltam, és tudtam, hogy nem vagyok időre szülő, tudtam, hogy van egy enyhe oxitocin rezisztanciám, úgyhogy amikor úgy megállították a terhességemet, akkor úgy, terminus csalásnak hívják ezt így nagyon szépen, de hát elkövettem egy terminus csalást, és többször tudtam nemet mondani, vagy mondani azt, hogy köszönöm, tehát hogy nem akarok császárt, ezért hát 3-szor váltottam orvost, 4-szer. Így nagyon jó volt ez a fajta tudatosság, mert sokkal kevesebb erőszakosság volt benne. Tehát magában a várandóságban is. És akkor ugye, hát elmúlt az idő, és én tudtam, hogy olyan helyet kell enestére is választani, ahol nem ismernek, béké hagynak, úgyhogy egy másik városba jártam enestére, de már nem tudom, hogy milyen kamu indokot mondtam, de félig kamu indokot, hogy bejuthassak oda enestére. Mert hogy ez 2020, tehát azt elfelejtettem hozzátenni, hogy ez Covid időszak, Covid első szakasz, április 22, és akkor kezdődtek 9 órakor a fájásaim, ilyen csípkelődések, és akkor már tudtam, hogy elindult. Ez egy iszonyatosan felemelő érzés volt. Fájt meg minden, de tényleg tök jó. Hát estére így elkezdett 5 óra felé így folydogálni a magzatvíz, és akkor hát végülis az apukája pánikolt be, hogy nehogy megszüljek itthon. Esküszöm, meg volt egyébként a fejemben, hogy egy HbA1c-t nyomok, csak azt mondta a védőnő, hogy ennyire ne csesszek ki vele. Úgyhogy olyan 6 óra magassága, 7 óra. Mondtam, hogy akkor indulunk. Na és egyébként most a felvétel készül, ott született meg a lányom. Ez 72 kilométerre arrébb, mint a lakhelyem. Beértünk a kórházba, hát kicsit furán néztek rá, hogy milyen francot keresek itt. Hát a közelbe kezdődtek el a fájások. Bocsánat, csak itt már ismertem a szülészeti rendszert. és akkor ott ment a tanakodás, hogy most hazaküldjük, lerakjuk az osztályra, hát még ezek nem olyan meg felülrepett a magzatburok. És akkor hát be a közös vajúdóba. Rengeteget vizsgáltak.
információ az kevésbé volt, kaptam beöntést is, meg borotválás, meg minden is, és ez éjszaka folyamán, és hát jött a reggel, esküszöm, ez megváltás volt, tehát hogy nem aludtam éjjel szinte semmit, és nagyon nagy ilyen, hát nem mondom, hogy megvilágosodás, mert hívő katolikus vagyok, szóval ez kicsit más történet, de hogy nagyon nagy felismerés volt, hogy például miért félek a zárcsózdáknál, mert ugye amikor szülünk, akkor újraéljük a saját születésünket is, tehát ez nyomban bennünk van. És én fogóval születtem, tehát megszorultam. És a kislányomnál, ahogyan vajultam, itt tudom, minden egyes emlék így feljött. Ami még nagyon sokat segített, az a 8 párna meditáció így a vajudásban, mert ha elképzeljük, hogy mi hogyan születtünk, édesanyánk hogy született, a nőági rokonok hogyan szültek, milyen körülmények között, meg mit tudom én, és 8 párnát magunk mögé, ameddig tudunk és emlékszünk a születésekre, ehhez megadja azt a női erőt, hogy itt vagyok. És én is készülök egy új életnek utat adni. És ugyanezt, amit az elődeim nőként végigéltek, így én is próbálom átélni. Aztán végül is kiosztották a szobákat, a vajúd vagy a szülőszobákat, és én nekem mázlim volt, és azóta is köszönöm. Az alternatív szülőszobára kerültem itt, ahol sajnos a kádat az csak ilyen, jó, én mindentől tudva, hogy tusolásnál nekem baromira fáj, hogyha lazítanom kell meleg vízzel. Nem bántam annyira, hogy a kád az csak labdatartó volt, de megkaptam a labdát, és akkor kérdeztem, hogy mondom, kaphatnék-e valami fájdalomcsillapítást, mert most már 24 órája fönn vagyok, és nem igazán esik jól. És akkor emlékszem, hogy a labdán rugóztam, és akkor jött egy férfi, hogy ide kötünk Edát. Ugye az én szobám volt a középső, forgalomirányítóként még nem működöm, nem tudom, mondom így, Edát. Hát valaki fájdalomcsillapítást kért. Igen, mondom, de én egy nospára gondoltam, tehát nem valami hardcore dologra. És akkor hát megjelent ott az orvosi stáb, ugye ez az anesztes, és akkor kaptam Edát. Bekötötték, ezt 4-re sikerült abszolválni, és akkor az Edát, azt oxitocin mellett kaptam a kitolási szakig, ami megint egy vicces történet, mert arra elfogyott az Eda, és volt az oxitocin egy szinten, és mondták, hogy hát oké, elértük így ezt a szakaszt, de hogy baba még sehol. Ugye ez úgynevezett kedves a természet, tehát ad egy pici pihenőidőt a végszakasz előtt, úgyhogy egy órára álltak a fájások, és egyszer csak megjelent mellettem a csöcsöm is, hogy el kéne engedni ezt a babát, meg kéne szülni, mint valami lelkiismeret, mint ez így rajtam múlna, feltétlen. És én próbáltam elengedni a babát, de hát a baba azt gondolta, hogy még pihenek. És amikor újra indultak, és hát voltam már olyan merész, hogy kitapogattam, hogy a hajas fejbőrét, tudtam, hogy iszonyatos vastag hajjal fog születni, és hát éreztem, és mondom, így szóltam, hogy bocsánat, segítség, de amúgy én szülök. Nem. Jaj, tényleg itt van a baba. És akkor így nézték az oxitocint, hát ez nincsen maxon nyomva, nyomjunk egyet rajta. Mondom, hogy nyomtak egyet rajta, biztos, ami ziher, és akkor hát szóltak az orvosnak, de amúgy ő neki meg egy covidos kismamát műtött éppen. És akkor hát jött az orvos, de egy szülésznővel szültem, aki egy tök törömény, tehát hogy kellett mellém egy határozott ember, ő az volt, de ez a kedvesen, ölelősen határozott, és akkor az orvos meg az ajtót támasztotta a nyitott ajtónál, tehát ott a folyosón, aki nem akarta, az nem látta, hogy szülök. És hát a babám az így nehezen jött. Hát nem kis baba volt, tehát hogy tudtuk, hogy magas, nagy, még nem combos nő. És hát ugye alternatív szülőszobában, ahol szanaszét lehet állogatni az ágyat, azért biztos kőmetszőpózba kell főzni, szülni. Nem a gravitációt segítségül hívni, de mindegy, nem kritizálom a szülészeti rendszert, mert ott mindenki okos.
és jó. És hát a babámat azt így elég nehezen jött ki. Azért, mert elfáradt, hát 31 óra vajudásról beszélgetünk, amit ugye megspékeltük oxitocinnal, és hát nem sírt fel, amikor megszületett. És akkor hát popsin verte. És akkor megszólalt ilyen, nekem mindig a Grouphouse-nak a Judy-a jut eszembe, amikor így visszaidézem az első hangját, tehát ez a rekettes, iszonyatos hang. És hát nem nézett ki jól a baba. Lila volt. De minden egyébként paraméter úgy más jó volt, csak a légvétellel volt itt is probléma, mint a bátyjánál. És hát jött az orvos, és akkor a csecsemős ott mellettem ellátta, és akkor így light 30 percen keresztül vartak össze, újjáépítettek. Igen, a legényöltés, vagy a péröltést is megkaptam, csak hogy jó legyen. Szóval, és ott mutatta a rezidensnek, akik nem igazán kérdezték meg a véleményemet, hogy szeretném mutogatni magamat alulról egy rezidensnek, hogy milyen szépen lehet ezt így varni. És közben a babám meg ott oldalt a csecsemőssel, és hát várta azért, és mondom, hadd kapjam meg, hadd fogjam meg a gyerekemet. Hát most itt szültem, természetes úton, nem tudom, tehát hogy aranyóra. Minek? Megint csak, hát de várjuk az orvost még tenni. De mondom, ott van, adja ide egy picit, csak egy picit hadd fogjam meg. Hát nem. Aztán átvitték inkubátorba, és akkor engem itt áttoltak. Ugye kapásból gyerekágyas osztályra kerülve, és akkor voltam egy ilyen 15 percet a lányommal, aztán áttoltak a gyerekágyas osztályra, annyi mázlim volt, hogy az alapítványi szobát kaptam meg, akkor nem lehetett alapítványi lefoglalást csinálni, hanem ahogyan jutott. És én nagyon-nagyon hálás vagyok, hogy oda kerültem, annyiból nem voltam hálás, hogy közben a kislányom felkerült a picre. Itt borzalmasan jó a pic. Már ami a tájékoztatást meg az orvosi gárdát illeti, és akkor a doktornő mondta, hogy hát nem olyan jó eredményei vannak, tüdőgyulladása van. És utólag összerakva a képet, ez valószínűleg annak köszönhető, hogy 12-ször vizsgáltak meg a bent lévő 12 óra alatt, és valószínűleg valaki nem mosott kezet. A felszállóági fertőzés, ugye mert tőlem nagyon nem kaphatta el, mert 6 óránként kaptam az antibiotikumot Branülbe. Na és akkor fölmehettem a picre, és bennem volt az EDA, és így hülyén néztek rám a pices nővérek, hogy nekem rohadt fejfájásom lesz egyébként másnapra, de mondom, nem jövök a gyerekemhez. Eltelt 3 nap, és akkor kaptam először készhez. Akkor adták először oda a kezembe. Hát én úgy nem sírtam még, mint akkor. Én nem voltam sose olyan hálás embernek, mint akkor, amikor a kezembe adta a nővér. Hogy végre hozzányúlhatok. Vagy nem csak így búrán keresztül, a kis tehát a kis inkubátoron keresztül, ahogyan kinyitod, és benyúlsz és simogatod, hanem a kezedbe foghatod a saját gyereked. Holott te most szültél, tehát igazából járna neked az aranyóra, meg a minden is, és hogy azokat a rohadt vezetékeket, ami monitorozták, meg nem tudom, a branül, ki lehet, tehát ahogyan bekerült az a gyerek branülöstül, úgy ki tud kerülni onnan, józan észre gondolva, de nem. Holott tudjuk, hogy az anya-gyerek testi kapcsolatnál gyógyítom nem sok van, pláne a gyerekre nézve meg az állapotára, nyilván a gyógyszeres támogatás mellett, de hogy 3 nap volt, amire megkaptam, és tudtam, hogy akkor, ha hazamehetünk, akkor sokkal másabb lesz, minden béke lesz, ugye már megvolt az első gyerekem után a tapasztalat. Nyilván ez is egy új helyzet, mert 2 gyerekes lettem, de ez még mindig a nyugodtabb is. És mindenkinek üzenem, aki egyébként így beszorul a kórházba valami miatt, hogy létezik a pszichés tej. Tehát amikor feszültség alatt van, akkor értelemszerűen sokkal kevesebb tej termelődik. És amikor kiderült, hogy megyünk haza, és megindult a tejem, tehát teljesen normálisra. Tehát a 2 várandóságunk közötti különbségben szerintem a felkészültség volt, ami nagyon, nagyon más volt. És hiába volt ez a pices történet, a kislányom életében sokkal jobban éreztem magam. Tehát minden mellékzőnkkel, meg minden leszámítva sokkal pozitívabb élmény. Ez az egész második szülésem.